Hogyha elmész például egy erdőbe sátorozni egy hosszú hétvégére, akkor jó eséllyel nem viszel magaddal egy ilyen hatalmas Power Station-t, bár ennek 2 kWh-s akkuja van, és 2400 wattot tud az inverterre akár tartósan is, de egyrészt valószínűleg ennyi energiára az erdőben nem lesz szükséged, másrészt meg mire odaérnél, leszakadna a derekad, de valamennyi energia azonban az erdőben is kellhet. Mit viszel akkor magaddal oda? Hát például ezt. A nagy Fossibot Power Station bemutató videójában azt mondtam, hogy szerintem az az ideális méret, mert arról tényleg már mindenféle elektromos berendezés, akár egy 2000 wattos körfűrész vagy bármi működtethető. Tartom, hogy szerintem az az ideális méret akkor, hogyha például autóval szállítod, hogyha például a hétvégi háznál kell, oda cipeled, leteszed és akkor ott használod egy helyen. De hát ez már is nem igaz akkor, hogyha ténylegesen mondjuk egy kiránduláson, egy motoros túrán, vagy ehhez hasonló esetekben akarsz energiát nyerni, mert akkor annak a 24 kilója az egyszerűen már túl sok lesz. Meg hát sok esetben nincs is szükség annyi energiára, és akkor ilyenkor jönnek a képbe az annál jóval kisebb Power Station-ök, mint például ez a Bluetti AC70, ami egy 768 wattórányi akkumulátort, lítium-vasfoszfát akkumulátort tartalmaz, és egy olyan inverter van benne, ami ide a két 230 voltos AC kimenetre tartósan 1000 wattos teljesítményt tud adni. Egyébként a menüben választható egy olyan funkció, amivel rövid ideig 2000 wattot is tud, azzal azért érdemes csínyán bánni, mert azért az akkunak hosszú távon nem tesz jót, hogyha nagyon gyakran ilyen nagy teljesítményt veszünk ki belőle, de hogyha szükséges, akkor rövid időre arra is képes. Hát hogyha esetleg nem lenne meg, hogy mi a Power Station, az tulajdonképpen egy energiaállomás, amely egy beépített akkumulátort tartalmaz, nyilván a méretétől függő, hogy mekkora akku fér bele, és általában invertert is tartalmaz, ami az akkuban lévő áramot különböző fajta, különböző feszültségekké tudja alakítani, és ezen kívül jellemzően több kimenete is van, ahol áramot lehet belőle nyerni, és jellemzően többféle módon lehet tölteni is. Ahogy már az előbb mondtam, ebbe egy 768 wattórás akupak van. Hogyha valaki nem lenne képbe, hogy ez mit jelent, akkor leegyszerűsítve ez annyit tesz, hogyha mondjuk egy durván 80 wattos fogyasztóval terheled folyamatosan, akkor azt 10 órán keresztül tudja kiszolgálni, hogyha egy 800 wattos fogyasztóval terheled meg, akkor azt 1 órán keresztül képes kiszolgálni, tehát nagyjából így lehet elképzelni, hogy mennyi energia van egy ilyenben. Egy telefontöltő az mondjuk olyan 25 és 70-80 watt körül tud felvenni, attól függ, hogy milyen töltő. Tehát ez azt jelenti, hogy telefon töltésre 10-20 órán keresztül alkalmas, akár folyamatosan is, de hát ugye nem töltesz annyit telefont, mert egy telefon mondjuk max. 1 óra alatt feltöltődik, tehát például, hogyha telefontöltésre akarod használni a kempingben vagy az erdőben, akkor az nagyon sokáig elég, nagyon sok töltésre elég már egy ekkora méretű akku is. Van itt az oldalán eleve egy ilyen töltőcsatlakozó, itt egy normál AC töltőkábellel a fali konnektorból lehet tölteni, mutatom majd. És van még egy bemenete, itt ez az XT60-as bemenet, ahol pedig egyenárammal lehet tölteni. Itt többek között az autóról, szivargyújtóról 12 volttal lehet tölteni, de
közvetlenül napelemről is tölthető, ezt is megmutatom majd. A napelem esetében 12 és 58 volt között kell, hogy legyen a bejövő feszültség, és maximum 500 wattos napelem teljesítményen lehet tölteni. Van a készletben hozzávaló kábel, napelemhez való töltőkábel is, ezt is majd megmutatom. És a kimenetei pedig úgy néznek ki, hogy van egy ilyen normál 12 voltos szivargyújtó, csatlakozója itt 10 ampert tud adni, van 4 darab USB csatlakozója, abból 2 USB-C és maximum 100 wattos, és 2 darab a régebbi fajta USB és ás, maximum 12 wattos, hát nem tudom ez miért ilyen kevés, ezért itt is ez is lehetne mondjuk legalább egy 25 wattos, de mindegy, manapság úgyis a telefonok többsége már mindkét végén USB-C-s kábellel töltődik, vagy ha nem, akkor veszel egy olyat, és akkor azt itt már 100 watttal lehet használni, és a hagyományos hálózati áramhoz hasonló 230 voltos 50 Hz-es váltakozó áramot is tud fejleszteni ez a készülék. Itt írja is, hogy teljesen színuszos, a legjobb minőségű váltakozó áramot állítja elő, 2 ilyen dugaszoló ajzata van, és a 2-n összesen egy időben maximum 1000 wattot tud kiadni magából folyamatosan. Hát azért az már elég sok mindenre. Elég igaz, hogy mondjuk egy komolyabb hajszárítót, vagy komolyabb háztartási gépeket, vagy szerszámgépeket erről üzemeltetni már nem lehet, de azért 1000 voltba elég sok minden belefér, egy kisebb kávéfőzőtől kezdve a laptop töltőn át egy csomó minden, úgyhogy korlátozottan ugyan, de például egy kempingezés során nagyon sok mindenre használható. Például egy ilyen napelemmel is lehet tölteni, egyébként ehhez hasonló ilyen összecsukható, szétnyitható, hordozható napeleme a Bluettének is van saját márkásból, nekem olyanom nincs, de itt van ez a Sanfu, úgyhogy ezzel is tök jól ki tudjuk próbálni. Itt van a gyári kábele, ami a napelemes töltéshez való, ugye az egyik fele az, ahogy mondtam, ez az XT60, az ide megy, a másik fele pedig ez a hagyományos, szabványos napelem MC4-es végződés. A napelemnek ugyanennek a Sanfunak pont ilyen végződése nincs, de múltkor már készítettem hozzá egy ilyen kis rövid átalakító adapter részt, és ezzel rá tudjuk dugni itt a Bluettének a gyári kábelével, és akkor elvileg nem tudom mennyire a kamerán mennyire látszik a kijelzője, egyből be is kapcsolt, és mutatja is, hogy elkezdett töltődni. Itt látható, hogy 82-83 watttal tölteni kezdte a napelem, ez egyébként egy maximum 200 wattos napelemtábla. Egy ilyen napelemtábla egyébként azért is jó, mert például egy erdei túrán, ahol ugye nincs töltési lehetőséged, de mondjuk hosszabb ideig szeretnéd használni, ott ezzel folyamatosan utánpótolni is lehet a fogyott áramot. A szivargyújtós csatlakozó kipróbálásához megfelelő például ez a Vevoros hűtőláda, ez 12 és 24 voltról is működik, és van olyan csatlakozókábele is, ami ide a szivargyújtó csatlakozóba jön. Olyan ez a kis Power Station, hogy azzal együtt, hogy amikor már be van kapcsolva, akkor még külön az AC, illetve a DC oldalt, az invertert külön lehet kapcsolni, azért, hogy feleslegesen olyankor a belsejében a beépített inverter nem működjön, amikor nem akarod használni, mert annak is van egy kis valamennyi önfogyasztása, tehát hogyha használni szeretnénk a DC oldali szivargyújtó csatlakozót, akkor itt ezt külön be kell kapcsolni, és mindjárt a hűtő, ahogy áramot kap, egyből el is indul. És most már hallatszik, hogy beindult a kompresszora, és látszik is itt a kijelzőn, hogy elkezdett fogyasztani. Ugye az is látszik itt egyből ezen a képen, vagy ezen a felvételen, hogy a készüléket egyszerre lehet tölteni és meríteni is, tehát használni, töltés közben is lehet használni, hiszen most is 80 watttal töltődik a napelemről, és itt mutatja, hogy közben pedig 23
wattot, 25 wattot elkezdett felvenni a hűtő. Közben meg még a telefonomat is rádugom tölteni, és itt egyből mutatja is, hogy töltődik, és ha már telefon, akkor megmutatom azt is, hogy ennek a kütyűnek is van egy bluetoothos telefonos alkalmazása, itt van Bluetti a neve, például a Google Play áruházból is le lehet tölteni, és hogyha be van kapcsolva a telefonon a Bluetooth, akkor meg is találja egyből a készüléket, és hát ilyen egyszerűen csatlakozik hozzá, és tulajdonképpen ezen az alkalmazáson keresztül a készülék összes üzemállapotát meg lehet figyelni, tehát látod, hogy éppen a napelem 77 watttal tölti, a telefon és a hűtő egyszerre a DC oldalból 51 wattot fogyaszt, miközben az AC oldalból ugye még nem használjuk a dugaszolóajzatokat, ugye nincs semennyi fogyasztás. Ezeket egyébként itt az alkalmazáson keresztül kibe is lehet kapcsolni a különböző, az AC és a DC oldalt, sőt magát a készüléket is teljesen kibe lehet kapcsolni, meg egyébként itt még egyéb beállításokat is lehet tenni. A készüléknek amúgy a menüjében is be lehet ezeket állítani. Na, hogy kipróbáljuk az AC oldalt, behoztam ide a műhelybe. Itt egyből azt is láthatod, ahogy becipeltem, hogy ez akkora meg olyan súlyú, hogy így egy kézzel cipelhető, tehát ezért mondtam, hogy ez, hogyha olyan célra kell, hogy vinni is akarod magaddal, akár egy kiránduláson, vagy motoros túrán, vagy ilyesmi, akkor ez a méret lehet a megfelelő, ez körülbelül olyan 10 kg, ezt azért így egy kézzel is lehet vinni, és az egyébként tök jó, hogy látod, így van a füle, és ezért, amikor viszed, akkor ilyen ferdén lóg, és azért, hogy amikor leteszed, akkor ne sérüljön, itt az elején van egy ilyen gumibetét, tehát amikor leteszed, akkor azért le először, és akkor utána a gumilábak. Szerintem ez így okosan ki van találva. Na, de hogy akkor mi van még a készletben? Ugye ezt a kábelt, ezt már néztük az előbb, ezzel kötöttük rá a napelemre, ugye XT60 és MC4-es végződésű kábel, körülbelül ilyen 1 méter 20 cm hosszban, vagy ilyesmi. A következő az egy szintén XT60 és szivargyújtóba dugható, ezzel például autóban lehet tölteni, vagy nekünk a lakókocsiban is vannak olyan szivargyújtó csatlakozók kialakítva, ahova ezt be lehet dugni, viszont ehhez egy ilyen rövidke, nem tudom, ilyen 60 centis kábelt adtak csak, hát azért ez lehetne egy kicsit hosszabb, mert így, hogyha már az autóba akarod berakni, akkor is viszonylag limitált, hogy ugye hát meglehetősen közel kell rakni a csatlakozóhoz, mindjárt megnézzük, hogy hogyan lehet használni. Hogyha például van az autóban, a csomagtartóban is szivargyújtó csatlakozód, akkor azzal például szuperül meg lehet oldani, a töltést, mert oda egyből be is kapcsol, töltődik az autó aksiáról. Természetesen ezt úgy célszerű csinálni, hogy ha jár a motor, tehát menet közben érdemes tölteni, mert különben elég hamar leszívhatja esetleg az akut. Megvan hozzá egy ilyen normál hálózati kábel, kb. 1,5 méter hosszban, ezzel lehet hálózatról tölteni. Mindjárt meg is mutatom, hogy itt van az oldalán ennek egy csatlakozó, és akkor, hogyha ezt bedugom a konnektorba, akkor egyből be is kapcsol, egy rövid időre beindul a ventilátora, mert ennek is van aktív hűtése. Itt mindkét oldalán látható ilyen rácsos, lyukacsos rész, ahol aktív ventilátorokkal átáramoltatja magán a levegőt, hogy amikor tölt, akkor
ne melegedjen túl. Van egyébként öko, normális, turbó töltési mód, vagy valami ilyesmi elnevezések. Ez is állítható a készülékben, hogy melyik töltési módot használja. Nyilván annál jobban melegszik, minél nagyobb árammal töltöd, és annál kevésbé melegszik, és ezáltal annál halkabban fog üzemelni, minél kisebbel. Ezt lehet szabályozni ezzel a 3 móddal. Szerintem alapból a középső ilyen normál módban van, most itt mutatja is, hogy 453-454 watttal tölti saját magát, hogyha a hálózatra van dugva. Meg egyébként a hálózat, ha már a hálózatról beszélünk, akkor azt is el kell mondani, hogy ez a készülék is, a nagy Fossibothoz hasonlóan ez is tud UPS-ként, tehát szünetmentes tápegységként is funkcionálni, tehát hogyha be van dugva a hálózatba, be van kapcsolva az AC oldali kimenet, és ide bele van dugva valami, amit szünetmentesen akarsz megtáplálni, tehát azt szeretnéd, hogy áramszünet esetén is folyamatos legyen az áramellátása, mondjuk egy számítógép otthon vagy ilyesmi, akkor ez a kütyű tudja azt, hogy tulajdonképpen csak átáramoltatja magán az áramot, itt bejön, itt pedig kimegy, de abban az esetben, hogyha áramszünet lenne és hirtelen egy pillanat alatt megszűnne itt az áramellátás, akkor automatikusan 20 millisekundumon belül át tud kapcsolni az akkura, és mint egy szünetmentes tápegységként funkcionálva továbbra is árammal ellátni azt a dolgot, amit beledugtál. Ez is egy plusz funkció, amivel ki lehet jobban használni a képességeit, mert ilyen szempontból akár otthon is kaphat egy plusz funkciót egy ilyen kütyű otthon a házban, ilyen áramszünet esetére vésztartaléknak. Ezzel például jól ki lehet majd próbálni az inverter maximális teljesítményét, hiszen elvileg ez a hőlégfúvó 1-es fokozaton pont 1000 wattos, úgyhogy megnézzük, hogy tudja valóban. Ugye ahhoz, hogy ezeket a dugaszolóajzatokat használni tudjuk, itt be kell kapcsolni az AC kimenetet, akkor itt világít, meg itt a kijelzőn is látod, hogy megjelent, hogy AC, és akkor nézzük. Itt mutatja is, hogy tényleg egyébként meglehetősen pontosan annyi, 996 wattot mutat. Megnézzük, mi történik, ha rákapcsolom a második fokozatot, ami elvileg 2000 wattos. Azt már nem hagyja, hiszen ugye úgy van beállítva, hogy maximum 1000 wattot adjon le a kis akku. Most beállítjuk úgy, azt a powerlifting módot bekapcsoljuk, hogy megpróbáljuk, hogy ténylegesen a 2000 wattot tudja. Azt hiszem, azt itt a telefonos alkalmazásban be lehet kapcsolni, ha minden igaz. Ha jól emlékszem, mindjárt meglátjuk. Azt mondja, AC bekapcs, itt az alkalmazásban is be lehet, hoppá! Ezt nem elfelejtettem lekapcsolni. És akkor itt a beállításokban pedig itt van a powerlifting mód, azt benyomom. Itt mutat is egy ilyen izmos kart, és elvileg most tudnia kell a 2000 wattot. Érdekes, hogy tudja, a második fokozaton működteti, de olyankor nem 2000 wattot írt ki, látod? Ilyen, most 1-es fokozat 930 watt, 2-es fokozat 675 watt. Tehát el tudom képzelni, hogy most ez igazából 1675, vagy nem tudom. Minden esetre az előbb lekapcsolt tőle, most meg nem kapcsol le tőle, úgyhogy működik, powerlifting mód kikapcs. De ha nem is hőlégfúvózásra, meg körfűrészelésre, meg ilyesmire való egy ilyen kicsi, arra például nagyon jó lehet, hogy akár a hétvégi háznál az ilyen akus gépeknek az akuit
fel lehessen vele tölteni, hiszen azok nem olyan nagy teljesítményfelvételűek az ilyen töltők. Most nézzük a Metabo 4 amperórás aksia, amikor töltődik, akkor mit kíván? Hát itt azt mutatja, hogy 68 watt az, amit kivesz a kütyűből, úgyhogy azért jó pár ilyen akut fel lehet tölteni egy ilyenről, ha meg még ugye napelemmel töltöd is napközben, akkor meg hát ugye a végtelen számút. Itt azt is mutatja egyébként, hogy a jelenlegi ezzel a 68 wattos merítési intenzitással 7 órán keresztül tudna folyamatosan üzemelni. És a végére egy kis összefoglaló, mint mindig, hogyha esetleg több technikai adatra lennél kíváncsi, vagy meg szeretnéd venni ezt a cuccot, akkor szokás szerint a linkjét berakom a videónak a leírásába, ott meg is vásárolható. Az biztos, hogy ez a maga a Bluetti, az mint márka, hát nem a legolcsóbbak közé tartozik az ilyen Power Station gyártók között, de az is tény, hogy ők az egyik legnagyobb múltú cég, akik ilyesmivel foglalkoznak, és maga ez a kis AC70 is minden szempontból alátámasztja ezt, ez egy nagyon jó minőségben elkészített kis kütyű, minden szempontból hozza azt, amit ígér, a számadatainak is teljesen megfelel, és egyébként a külső építési minősége is nagyon masszív és teljesen rendben van. Azt nyilván mindenkinek magának kell eldöntenie, hogy ez a méret, ez a tudás, ez a teljesítmény azért a körülbelül 500 eurós árért, amelybe most ez kerül, neki ez a megfelelő választása. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert ehhez hasonló tartalmak is jönnek a jövőben, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!